Pancsikoljál. Kulikám, pancsikoljál. Hogy pancsoltál az előbb? Pancsoljál. Pancsikázzál. Hogy pancsiztál? Úgy bizony. Úgy bizony. Azaz, pancsikoljál. Okos. Igen, úgy kell. Igen, sújts bele. Igen. Pancsikoljál, kincsem. Igen. Hogy pancsikol a jó kutyus? Hogy pancsikolsz? Hogy pancsikol az a kutyuli? Pancsikoljál. Hogy pancsikolsz? Pancsikoljál még egy kicsit, jó? Pancsikoljál. Igen, úgy bizony. Azaz. Azaz. Nagyon ügyes a fiú. Igen, ügyes vagy. Úgy bizony, nagyon ügyes. Igen. Tündérmaci vagy. Igen. Jó van, gyere baba. Pancsi? Úgy bizony. Úgy bizony. Igen. Okos nagy fiú. Igen. Így kell pancsikolni. Pancsi. Te kis majom.